Gyártson okosan! Az elérhető digitalizáció KKV üzemeknek. Félautomata és manuális gépei vannak. Szeretné tudni, hogy milyen hatékonyan gyártott a gépe? Értesülni róla, ha áll a gépe? Mikor szükséges a karbantartás? Nem szeretne bonyolult és drága IT rendszereket. Mennyit gyártott a gép az elmúlt 1 percben? Az elmúlt 1 órában? A mai napon? Ebben a hónapban? Mióta áll a gép? Megoldás: gyártson okosan SmartLink-el. A telepítés néhány egyszerű mozdulat. Csak adjuk meg a Wi-Fi hálózatunk nevét és jelszavát. Az eszköz ezután automatikusan csatlakozik a felhőhöz. A termelési adatokat ezután interneten keresztül online láthatja, illetve visszamenőlegesen le is kérdezheti őket.